Ez a Dropot kedves közösségünk. Molnár Tamás vagyok, riporter. Erdős Tibor életéből készítünk riportot. Kérem, meséljen az életéről. Mit csinál ő, mikor unalmas idejét tölti? Hát bemutatom barátnőmet, Marokmarta, meg van Emma, meg Gómap. Elég sivár életei. Nem kellene kíván. Igen. Az a lényeg, hogy énekelek, meg hokizok. Jó önnek. Tudod milyen jó? Én élvezem haver. Én kezdőre élvezem. Eldrog kézben mennyire élvezed? Hát ide figyelj! Ezek már olyan dolgok képezek ezek a kezek. Világot megváltom velük. De jó, mert Fodor is benne van, és én szopja a faszt. Olyan, mint együtt hokiznátok. Azt kimondta, hogy nem. Ne csaj. A geci vele már. Jön az eső, basszátok. És Kocsak is betette közénk a lábát. Vigyünk sört, basszátok. Nézd, ott a pulsz, integet. És én itt vagyok a riporter. Egyedül, aki normális nem életet él. Így most szép vagyok, amúgy is szép vagyok, tudom, de most már nem van a fejem, akkor egóm van, hogy a fejem... Geci vele, mit tudom én? Na, ez a srác itt már jó van. Hello. Én is jó vagyok, hello, én mindig jó voltam. Az nem vízipipa, ami belelóg a kép, az nem vízipipa. Ez váza. Az egy váza, csak a virág kilóg belőle. Nem locsoljuk el. Vasat elvesztünk, bazd meg. Vasat elvesztünk. Ez meg itt. Szirmi. Nézd bele, Szirmi. A kurva anyád. Együnk sósat. Gáci belevár. Piszi át azért. Tényleg piszi át, ez kap már. Ja. Bázol csak, mert... Bazd meg. Ilyet nem látsz mindenhol, bazd meg. Piszó, igen. Hát én is akarok 5 órák, bazd meg. Kemény mag, akik bírják. Szél az nem, mert az csaj, az nem számít bele. Szél az menye. Hát, nem akar elvenni. Na, figyelj, Tibi, nem fel! Szegedi szabad szólatok szólják, szerintem berítek a úr, ilyetek Nem tudom a kamera! Hány ingerem van? Nem csak négyet a város ementél, és aki ér, csak egy karnítás elére, éppen szertes villantér. Arra volt, hogy táncolsz, nem, hogy rázod a picsát. Mutassad a karom, nincsen kérlek a karot, ha már nem látod a karot, ha nem látál egy szaros, csak más. Köszönjük szépen, Tibi! Valaki basszanak fejbe egy dióval, hallod? Ja, rústja hasad kiló volt, bazd meg. Elrontja a videót. Nem bírjuk. Inkább videózom ezt a csirkét. Csirkék. Inkább ezeket nézzük, mint hogy azt a rústja. Fucsíts, köcsög, fucsíts! Új, kár volt kérni. Ez igazi segítséget. De látod, Tibi, veszünk! Nekünk a bor, és másnap a fel, nekünk a föld alatt jó, hogy menjen. Korolta már nem vagy olyan nagy metára? Te tudsz másik, mint hogy befogod az orrod és ingeted a kezed. Nyomod vagyunk, maradunk, még akarunk, vélemény, témáink, Szegeden szabadunk. Most itt a térképen, téren ott vagyunk, az emberekben, nyomot hagyunk, maradunk, még akarunk, véleményt nyilvánítunk, Szegeden szabadon. Erik Fesztivál, forradalmi összefogás, fedő neveben cigás, erősen a kutak, listák aktív látozása, ez a hamisítatlan szegedi, határmadás gána, itt a VVK, a Szájma, már is a házba, ez a van egy csapat, aki a hangulatot felrázza, déli oldal, velünk van az erő, Táncíti underground, a föld alatt törünk elő. Gyerünk, Pulzi, valami mutass már te is. Pulz, gyerünk! Téged vesz kamera.
Kertész mellem. Akarom most tökövenem. Basz meg, ezt kár volt felvenni. Fodor nyom. Nem engedte meg, hogy filmezzél, basz. Leszarom. Nem engedte meg, hogy filmezzél. Srácok, hozzájárul? Hozzá. Nem járulunk hozzá. Hozzájárult. Igen, tanúsítják hárman, hogy hozzájárultál egy videóhoz. Na, szombaton ugyanígy, na, MC, mit tudom én, Zsombi, meg Tomi, meg Bibi, meg... A vízből veszik ki a oxigént. Azt mondtam, nem véd. Nem véd. Én tovább veszik az oxigént, de tovább fejlesztünk. Tetszik érted? 2 év múlva tudunk támadásra is. Ez már minden ellen. A telefonomban a papucsomat. Nézd meg, komoly, azért komoly. Bazd meg, ez a papucs, ez azért. Tibié, vagy mit tudom. Legnagyobb téma. Idegen nem a fiú. Ja, nem. Már én bolyog a srác. Cirmi! Nyelz anyád! Ugye? Anyák? És most megdugja egy előttünk a macskán. Gácivel levágom a rohant. Mi a fasz meg? Porsche is itattok, bazd meg. Oda kemény. Kemény vagyok, bazd meg. Mikor voltál? Na mi a? A lifestyle-re ezzel próbál. Hey Tomi, ez a téma. Mustár. Mustár. Életünket. Ez a lényeg, megmentett az életünket. Ő már füvezik. Ja, meg ő megmentette meg az életünket. Igen, ő is, meg ő is. Tuti karamell sírja, itt van. Ne csak tuti karamell sírja. Egyik Tomi. Tér fingani? Nem. Én már fingottam, nem ment. Jó, hagyjál. Úgy, de büdös, meg nem is olyan büdös, az meg. Aha. Őszi barackillatú. Én is kérem azt a pipát. Hát én is téged. Na, Tamás? Lebírom rántani, szerinted, hogy megmaradjuk a víz. A gecében nem. Jaj, nem áll.